Hello, sziasztok! Én Crash vagyok, és itt van velem Xerox. Sziasztok. És most Sky PvP-zni fogunk. Igen, Sky PvP, akkor beiszom az erőmet. Dobok magamra tűzállóságot. És kimegyünk. És akkor azt a gyereket itt CS-sapassuk a fejét. Jó? Jó. Ó. Follow Andri, vagy Adri, bocs. I Adam. Merre vagy? Kobráson vok. Ahol kijöhetni te is, mert egy nokedli lő engem így a fáról. Majom a fán, plez. Itt egy full diás, aki nem tudom kicsoda, szóval nem biztos, hogy neki kell menni. Nyerségre. Ha már nincs itt. Mármint lehet előbb ment a spawnra. Ja, ha már nincs itt semmi, aki full diás lenne. Szóval... az se Bence. Ez te vagy. Úgy bezavar engem a kalapod. Szilágyi fogyi möcö. De az amúgy fogyi, nem is fogyi. Vagy... nem tudom. Fogyi. Az fogyi? Nem, fogyi. De most fogyi vagy fogyi? Szilágyi. Szilágyi Föcö. Szilágyi FC, te. Ja! Na jól átbaszt engem, én mindig izének hívtam Szilágyi fogyinak. Azt hittem ez a neve. Mi már pikk meg. Bocs. Kicsit farmolunk. És van eddig 700-am. Bazd meg. Köszönöm. Te ember, te ugrasz be, én visszaadom a cuccodat, ha kell, csak gyere érte. A pénzem kell. $55? Bocs. Péles. Teske. Vagy adj egy tankot. Hagyjál már, ez spótszett. Azért láttad úgy, Vigyázz, kijött Fejcgeri! Segítek. Üsse. Kicsered. Megöltem. és volt a OP-ját odaadod? Aha, csak be kéne futnom. Jó, bent vagyok. LOL, szereztem C-Ronaldótól 2 OP-t. Oké, van nálam egy OP. Az jó, én meg szereztem egy élőt súlytötöd. Antal Zsuzsabuzi. Szép neve van. Jó, akkor igazából vissza is megyek szerintem én kempelni. Vissza is jöttem, csak még kéne erőt kérnem valakitől. Mennyi pénzem van? 1278. Én vagy... Van cipőd? Ja van. Nincs. Nincs cipőm. Az szarügy. Előbb dobtam ki Ez egy. Lucky Wolf, csá. Nem oda akartam menni. Itt van Lucky Wolf. Tudom. De bazd meg. Lesétáltam? Mit csináltam? Én lássam azt. Na. Fut egy gyerek. Helpej! Dick azt kiszedte egy Hát diakardos. azt tudod miért? Mivel beakadt az egerem. Hát, És nem tudtam ütni. Hát most nem, persze. beugró ablakok, bazd meg. Nem, persze. Hát akkor kablafasz. Kell vissza a cuccod? Ja. Csak a diakard. De gyorsba. Léci. Adom. Add. Fordulj meg. Dick az marilő a gyerek. Fú, már mi sihum, bazd meg. Please kevesebb káromkodással. Mert úgy kekszibb igazából. Fú, Csíra Zoli becsírult. Beidegesedett. De, miért lő ez a csíra? Amúgy azt hittem azt a helyickerit, hogy majd nem fogjuk tudni kiszedni, mert már láttam, hogy tömi az OP-t. És még ki tudtam, még jó, hogy erőző voltam. Már nem lettem volna erőző. Beletudtam egy smackon. Mert én beleütöttem előtte erőzve 3-at. Tudom. Sodálom, hogy nem halt meg egy ütésből akkor. Hát De- erőzve voltam izével. Azt miért ütsz meg amúgy? Hát ember beugrálsz elém, akkor
Ah, azért még lőjön meg az a csíra, geci. De ne káromkodjál már ember, mert akkor kurva sokat kell vágnom. Jó, csak felvasz. De azért még káromkodsz egy gyökér. Mennyi UP-d van? 2 van nálam. Na most tudok venni 3-at. Eljössz valahol? Majd jó. Kéne kérnem erőpotit. Csak nincs kedvem írni. Hűha, most nagyon nagy kempek vannak egész szerveren. Ez a domi ez erős? Biztos, honnan tudom. Nem H+, OP-ja van neki. Ne. Az meg. Mm. Jó, hát Valóban nehogy legyen, mert itt van Sony, Lord, meg Garagadód. Sony szövizik izével, Lordal. Hmm. Meg velem is, nem van meg. Sony. Ja. Sony mi ott lehet amúgy ilyen erős? Na, És tudom hát én is ilyen- tegnap. Ilyen, olyan, hogy ilyen jó kardolják, mert azért. Szerintem az már nem ez a Sony, vagy nem tudom. Mert mi emlékszünk, amikor mindenható volt, akkor ott Basz. szar volt a gyerek. Most meg, hogy elit lett, már ilyen jó lett. Amit én is furcsáltam, mert igazából ameddig mindenható volt, addig mint mondjuk elég könnyű volt őt megölni, nem volt éppenséggel nagy kihívás őt kiszedni. Most, hogy meg így elit lett már, előbb PvP-ztem vele egy jót és meg is öltek engem. Nem tudtam benni az OP-t, mondjuk ketten voltak, de én meg nem tudtam benni az OP-t. Szerólag volt, hogy fene tudja, aztán beettem, aztán visszabagolt az inventorimba, meg minden. Aztán megöltek, mindegy. Egy OP oda, meg egy ilyen 4 szikra 2 átra 2. Van egy csomó olyanom, plusz még ugyanez Giantba. Szóval, most annyira nem fogok miatta sírni. De rohadt gyorsan éhezek, én nem emlékszek, hogy mindig ilyen gyorsan éhezett volna az ember. Ez már. Visszajutottak. Hello, Szabó Csongor. Hello. Nem tudom, hogy hívnak gyerke. Az a Szabó Csongort már nagyon sokat gyár ölnöm meg szegényt. Az De- te vagy? Te hát. Csicska gyerek. Annyi. Hallod, ezt úgy utálom, hogy odaáll, ahol nincs PvP. És akkor mikor megfordulok, háttal neki, akkor egyből belém. 2 legyen, oda van téve egy fal. Igen? Elég ronda nem illik a környezetbe, de legalább ott nem tudnak izélni. Jó, valaki nem itt Skype-on. Jó, vissza is jövök ide Kobrára. Lehet veszek sima aranyolmát majd, hallod. Most farmolom az öncsist. Oda mész a izé vízhez? Itt jó. Akkor várj, gyorsan próbálok fölmenni. Van már futsz, mit? Csíra geci. Csíra geci De Zoli. ne fasz. káromkodjál már. Ja, mama megy. Megy. Ja, akkor vágom. Ja, csak, mindjárt megyek a Vagy én vízhez. szerinted olyan szépen mondom neked, hogy menj a vízhez. Én azt mondanám neked, hogy menj a csába. Nem megverlek, ha nem mész a vízhez. Szóval, Csak az vagy ott lövöld ez a nyomor. bannod le. Jó. Én fent vagyok a tetején, nem tudom most, hogy menjek. A fa tetején lelöktem azt a csongort. Nem, még ott van. Jó, nem az, hanem hogy... Jó, ez kiszedtem azt. Na, most megyek vízhez, akkor Xerox. itt. Jó, itt vagyok. Na, jó, figyelj, elég jó kis kardon nálam. Tör 3, él 5, szikra 2, átra 2.
2 Mindig OP figyelek meg itt. diaszett. Itt vagyok. Ok. Jó, ez itt Alex. Vagy nem, ez Lucky Wolf. Luckey kaka. Na? Na, ugrunk. Bele a vízbe. Azért ilyen műugrást csinálj utánam. Muszáj Igaz. vagy csarnom. 30 működött. És megvan az OP. Az nagyon király. Nekem meg van 2500-an vagy mennyi? Vigyázz Lord Ward. Ne, vigyázz. Erőző van szóval. Nem. Ja, ez mester. Vagy nem mester. Dik az itt van, Sony. Tímelek vele. Sony, nyugi, team, jó? Jó, tímelek Sonyval. Azt hiszem régen is tímeltem vele a régi Karimmal. Én vagyok náluk lelétsz. Ok. Már csak egy kill kell és miért nincs is meg. Jó, ok, Sony. Mikért? Nem írt semmit, hanem hátba próbált támadni, csak nem jött neki össze. Ha? Elökött? Dehogy is. Mondom, hátba próbált támadni, nem jött neki össze, belökött engem Gedőrbe. És beközott. Bám. Nem, hagyom magamat, hogy megöljön, nem? Hát most... Izudjél. Hát igazából is másfél AP-nál tudtam benni az OP-t, szóval kétséges volt, hogy túlélem. Csak azért 200 van, mit vesztenék, amit nem akarok. Itt az összebbi megint ilyen 700-okat kapnék érte. Jó lenne. Mi a fene? Jövettem Stekko aranyalmát. Nem tudtam mi a szarja van nekem, már csak 1200, amikor előbb 2000-en volt majdnem. Na mindegy, ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, itt volt velem Xerox. Sziasztok. Sziasztok!